Halihali. Mostanában rákaptam arra, hogy fanfiction Star Wars sztorikat írjak, habár ez nem egy teljes történet, csak egy háttérsztori egy nagyobb történethez. De akkor vágjunk bele. Kumari Vóza és a fehér ruhás nő. Egy napon a Datomiri vérforrás völgyében az istenekhez fohászkodott egy fehér ruhás nő. Úgy tűnt, az istenek válaszoltak, ugyanis nem sokkal később egy űrhajó jelent meg a Datomir légkörében. Az űrhajó leszállt a vörös vizek mellett, és a sötét Jedi Kumari Vóza szállt le a hajóról. Kumari Vóza megkérdezte a látszólag kétségbe esett nőt, hogy mi bántja. A nő elmondta neki, hogy a törzse őt választotta mátriárkának, azonban ő a Rancor-lovas törzshöz tartozik, és itt minden mátriárkának meg kell ülnie a nagy irodaktilt. A nő Sunjia Ansha néven mutatkozott be. A lény megülésével egyetlen probléma volt, hogy a nő nem tudta megszelídíteni az állatot. Kumari Vóza az űrhajójáról elővett egy könyvet, amit Dooku gróf adott neki. Ez a könyv egy ősi Sith írás volt, amiben szerepelnek datomiri mágia leírások. Vóza szerint az a mágia, amivel a holtakat tudják uralni, szelídebbé teheti a kirodaktilt. A Rancor lovas törzs tagjai nem ismerik ezt a varázslatot, mert ők az állatok megszelídítésével és védelmezésével foglalkoznak. A holtak feltámasztása és uralása Talzin anyja törzsének a szakterülete. Azonban ezeket a varázslatokat minden datomiri jénővél meg tudja idézni. Amikor leszállt az éj, a teljes sötétségben a vérforráshoz leszállt egy kirodaktil. Sunjia elvégezte a mágikus rítust, és a lény fejet hajtott a nő előtt. A nő háláját adta Kumari Vózának. Vóza ezután aktiválta vörös fénykardjait, és elmondta, hogy őt alapjáraton sötét Jediként nevelték, és tanítványt keres. Szerinte Sunjiának fejlesztenie kell a képességeit, és alkalmas lenne rá. Vóza említést tett arra, hogy a Jedi rend sokat hibázott, azonban tudja, hogy többnyire el akarják nyomni a szitek hatalmát, akik az egyensúlyt mindig kibillentik, és eltipolnak mindent, ami az útjukba kerül. Sunjia hezitált azzal kapcsolatban, hogy Kumari Vóza mellett tanuljon. A népét mindennél jobban szerette. Ekkor történt az, hogy Vóza a sötét oldal segítségével látott egy jövőképet, ahol a szitek lemészárolják a Datomirt, és átveszik az uralmat az egész galaxis felett. Sunjia ezt meghalva népe érdekében vállalta a feladatot, és a sötét Jedi mellé állt. Kumari Vóza a jövőkép megítélésén kívül természetesen mindenben hazudott az éjnővérnek. Azért, hogy maga mellé tudja állítani. Valójában célja nem különbözött a szitekétől. Ezután a két nő elkezdte a terveket szőni azzal kapcsolatban, hogy megdöntsék a szitek uralmát. Na, hát ez a kis sztori ennyi volt. Ha lesz más ezzel kapcsolatban, majd jelentkezem. Köszönöm a megtekintést. Halihali!